az Exodus, ugye ezt már az elején vettük, akik nem voltak itt, majd hallgassák meg a videót, mert elég jutam a Tóra összefoglalásakor, elég sok mindent így átvettünk ezzel kapcsolatban, tehát igazándiból kivonulást jelent az Exodus. Tudjuk most már, hogy Mózesnek az összes könyvét, tehát Mózes második könyvét is nyilvánvalóan Mózes írta, és itt vannak azok az igék, amik bizonyítják is ezt egyébként, hogy Mózes írta az összes könyvet, csak kivéve azt, amit ugye, mondjuk a halálát, tehát amit Józsué, nagyon valószínű, hogy Józsué írt aztán utána bele a Mózes halálát, meg ezeket a dolgokat, kijelentést kapott róla, hogy történt ez az egész. Itt van például a 2 Mózes 17-14, ami azt mondja, hogy ezután az örökkévaló ezt mondta a Mózesnek, jegyezd föl ezt egy könyvtekercsbe, hogy soha nem merüljön feledésbe. Soha nem merüljön feledésbe. Hát, hogy Józsiának is vésd jól az emlékezetébe. Tehát, úgy értitek, mert Amálek népének még az emlékét is kiírtom az ég alól. Vagy a 2 Mózes 24-4 Mózes ugye, hogy írt, tehát ezt lehet látni, hogy írta ezeket. Ezután Mózes leírta, figyelj, az örökkévaló minden szavát. Ez teljesen egyértelmű, ugye? Teljesen világos, hogy Mózes szerzőségére nincsen senkiben kételj. A 2 Mózes 34-27 azt mondja, hogy aztán ezt mondta az örökkévaló Mózesnek, írd le mindazt, amit mondtam neked, mert ezeknek az igéknek az alapján kötöttem szövetséget veled és Izrael. Tehát mindazt, amit mondtam neked. Mert ezeknek az igéknek az alapján kötöttem szövetséget veled és Izrael népével. Tehát itt lehet látni, hogy Mózes szerző, amit sokszor szoktak vitatni, pedig hát elvitathatatlan, vagy azt mondják, hogy hát nincsen olyan meggyőző érv. A keletkezés, ugye az előbb már ezt megbeszéltük, aki nem volt itt, hallgassa vissza, hogy nagyon röviden csak, de tényleg nagyon röviden azok kedvére, akik most jutottak be, hogy Mózes életideje és szolgálata 3 periódusra van osztva, az egyiptomi tartózkodása 40 év, a pusztában való tartózkodása, amikor Jetrónak apósának a juhait őrizte 40 év, és a szolgálatának az ideje, amikor kiszabadította Izraelt, és azért mondtuk, hogy az egész Tóra 1440 és 1400 között íródott, mert ez Mózes idejének a 3. periódus, tehát a szolgálati ideje. Tehát akkor keletkezett. A könyv célja, van egy nagyon fontos célja, másik címe az, hogy Exodus vagy kivonulás. Isten időszámítása szerint az izraeliták Egyiptomból való kivonulása véget ért, és akkor Ábrahám leszármazottainak a rabszolgasága is ilyen szempontból véget ér. Ugye itt mondta Ábrahámnak Isten, tehát ez a nagy periódus, ez a 400 év igazándiból lezáródik. Igazándiból ez 430 év, de most nem fogok matekozni. De 400 évet mondott Ábrahámnak, hogy a fogságba fog menni a te leszármazottad, és akkor ebben véget ért ez. És az 1 Mózes 15-13-14-ben van, hogy akkor az örökkévaló szólt hozzá, Ábrám, tudd meg, hogy leszármazottjaid idegenek, és jövevények lesznek egy olyan országban, amely nem az övék, ott rabszolgákká teszik, és kegyetlenül elnyomják őket 400 éven keresztül. Én azonban ítéletet tartok a nép fölött, amely szolgaságba kényszeríti őket, és azután utódaid kijönnek abból az országból nagy gazdagsággal. Tehát látjátok, elmondott mindent Ábrámnak, és ez a periódus, amit Ábrámnak mondott az 1 Mózesben, itt a 2 Mózesben ezzel a kiszabadulással egyszerűen véget ér. És kezdetét vette az Ábrahámmal kötött szövetségnek, tulajdonképpen ennek a keretében adott ígéretnek a beteljesedése, miszerint Ábrahám utódjai nem csupán az ígéret földjére tudnak majd bemenni, hanem megsokasodnak, megszaporodnak, és egy hatalmas nemzetté lesznek, tehát nemzetté fog válni ez a kis törzs, aki ugye ott Ábrahám még csak ilyen lézengő pásztorokról beszélünk, és tudjuk, hogy amikor kivonultak Egyiptomból, akkor itt kb. 3 millió embert számlált a nép körülbelül, akit Mózes kivezetett, és aztán nyilván, hogy szaporodtak folyamatosan. És azt mondja az 1 Mózes 12.1.2-ben az Isten igéje, hogy az örökkévaló szólt Ábrámhoz, hagyd el az országodat, rokonédat, az apád családját, mely arra a földre, amelyet mutatok neked, menjél erre a földre, amelyet mutatok neked, én pedig nagy nemzetté teszlek, és megáldalak téged, és azt mondja, hogy a nevedet nagyjá teszem, nem, sőt, áldását teszlek téged. Tehát ez mondjuk a számomra nagyon sokat jelent,
hogy mi, ugye, mint Ábrahámnak a magva van, és a magvából kijövő magvak, mi áldássá is lettünk. Tehát Ábrahám nem csak áldott volt, hanem áldás is mindenki számára. Ez nekünk is igazándiból maximálisan állja a helyét. Tehát nem csak áldottak vagyunk, hanem áldások vagyunk. Mindannyian magunkba hordozzuk a feltámadást, mert magunkba hordozzuk az Úr dicsőségét, és ez csodálatos. Azt mondhatjuk igazán, hogy a Mózes második könyve, az Exodus, hogyha most nagyon ilyen egyszerű szavakkal, vagy nagyon egy néhány mondatban ugye az elején meg szeretném fogalmazni, azt mondanám, hogy a Jákob leszármazottainak ilyen gyors számbeli szaporodását, vagy gyarapodását hivatott megörökíteni. Az egyiptomi szolgaságoktól kezdve egészen addig, amíg az ígéret földjén ugye megalapították az úgynevezett Isten királyságokat, tehát ezt a teokratikus királyságot. Aztán nézzük meg az összefoglalóját is. A Mózes második könyve ott folytatja a történet szövését és elmondását, ahol a Mózes első könyve abba hagyja a beszámolót, arról, hogy Isten miként bánta a választott népével, a zsidókkal. Tehát ott veszi fel az eseményeknek a fonalát alapvetően, amikor Izrael családtagjai az akkor már befolyásos embernek számító József vendégeként Egyiptomba költöznek, és egészen addig követi nyomon a történetüket, amikor végre megszabadulnak ugye a kegyetlen rabszolgaságból, amelyben az új király taszította őket, aki már nem ismerte Józsefet. És itt látjuk is a 2 Mózes 1.8-ban, hogy azután az új király került, vagy a fáraó Egyiptom trónjára, aki már nem ismerte Józsefet, és hát ebből adódtak aztán úgy a gondok. Tehát az első résztől a 11. részeknek a tartalma röviden az, hogy azt láthatjuk, hogy miként sanyargatta a fáraó a zsidókat, hogyan emelkedett ki közülük Mózes vezető, milyen csapásokkal sújtotta Isten Egyiptomot, hogy mikor a fáraó ellene szegül az Isten akaratának, vagy hát parancsszavának, és hogyan indultak el végül a zsidók Egyiptomból, akkor figyelemmel kísérletjük az Istennek azt a fajta csodálatos természetfeletti beavatkozását, munkáját a csapások közepette, amelyek aztán végül az elsőszülöttek halálával és az első páska vacsorának az elrendelésével végződött. Volt így az izraelitek megszabadultak teljesen, végül is elengedték őket, már ezt nem bírták, ezt célnába, ezt már nem bírták tovább. De erről nagyon sokat lehetne prédikálni, hogy ez a megkeményedés, ez milyen, mekkora nagy, hogy mondjam, ez egy őrültség volt igazándiból. Tehát most nem akarok nagyon, mert akkor nagyon szép menne az időnk. Majd az izraeliták megszabadulása, aztán ugye a Vörös-tengernek a kettéválasztása, az első és 14-eket mondjuk most ezeket a fejezeteket, az elsőtől 14. részekben, aztán pedig az egyiptomi seregnek a megsemmisítés, hogy összezárult fölöttük a Vörös-tenger. Aztán a 15-24. részeknek a tartalma, hát ezt mondhatjuk erre a 15-24. részekre, hogy ez alapvetően a könyvnek az epicentruma. Tehát, hogy ez a középső része, ez úgy nagy vonalakban a pusztai vándorlást örökíti meg, valamint azt, hogy Isten mindeközben csodálatosan, tehát ő El Shaddai-ként csodálatosan gondot viselt a népére. Ám a nép ugye annak ellenére, hogy folyamatosan zúgolódott és lázadt Isten ellen, annak ellenére gondot viselt Isten. Úgy például tudjuk, hogy kenyeret adott nekik a mennyből, vizet a kősziklából, édessé tette a keserű vizet Máránál, aztán a győzelmet adott az ellenségeik felett, a saját kezébe kőtábra vésett törvényt. Hát igen, itt aztán most le lehetne állni alapvetően, hogy az a törvény, mert hogy tehát nem akart Isten eredetileg törvényt adni, a kegyelembe akarta volna megtartani az emberiséget, de a zsidók azt mondták, hogy már pedig nekünk kell törvény, és mi engedelmeskedni fogunk neki. Tehát a nép nyomására ment fel is Mózes a Sínaira, és megkapta a törvény kivonatát, ugye 613 törvény van, és annak a kivonata a 10 parancsolat, amit tudjunk, hogy 10 parancsolat, de ugye fogadkoztak, hogy ők minden szavát megteszik, Istennek minden szavát beteljesítik, csak menjen föl és hozza le a törvényt, és tudjuk, hogy amikor lejött az első kőtáblákkal, már meg is szekték, tehát azonnal megszekték, és belekezdtek egy ilyen borzalmas parádéba, amit ott látunk. Szét is törte Mózes, ugye emlékeztek az első kőtáblákat, aztán Isten ilyet csinált. Szóval ez
epicentrum, ez a 15-24. részeknek ez a tartalma, és hát odáig tart tulajdonképpen, amikor köd és tűzoszlop formájában Isten a jelenlétével is megajándékozta az izraelitákat. A 25-32. részeknek a tartalma, ugye a könyvnek a harmadik része, az a Frigyládának a készítéséről számol be, majd az építendő szentsátornak a terveit ismerteti, meg a különböző áldozatokat, hogy hogyan kell áldozni, tehát különböző áldozatokat hozzá, amik mind-mind Krisztusra mutatnak előre. Az oltárokat, hogy hogyan kell megépíteni a különböző berendezéseket, a ceremóniákkal és az istentiszteleti formákkal együtt. Tehát olyan érdekes, látjátok, hogy ezt is alapvetően ilyen 3 részre, olyan érdekes ez a 3-asság, nem, hogy ezt is 3 részre lehet osztani, mint Mózes életét. Tehát ugye van az első rész, aztán a középső, és itt a harmadik rész. Nézzük meg azt is, hogy mit vet itt előre a könyv, miközben iszok egy kortyvizet. Amit azt már az előbbiekben is említettem, tehát minden egyes ószövetségi könyv telve van Krisztusra mutató előképekkel. Az izraeliták számára előírt különféle áldozatok például, emlékeztek, amikor az Istennek a páska bárányát, azaz Jézus Krisztus előképét elfogyasztották így azelőtt, mielőtt kivonultak volna. Tehát ez is milyen érdekes, nem, hogy elfogyasztották a páskabárányt, és utána szabadultak meg. Tehát ez mind-mind Krisztus, tehát Jézus Krisztusnak az képei ezek. Aztán az utolsó egyiptomi csapás, amikor ugye azon az éjszakán kellett leölniük egy hibátlan bárányt, egy tökéletes bárányt, és a vérével megjelölték a zsidóházaknak az ajtófélfáit, és aki oda bement, azt elkerülte a halál angyala, tehát ez az ördögre angyal. A bárány és az tehát a vére Jézus Krisztusnak a szent vérét mutatta meg, ugye, aki megjelölt bennünket az ő saját vérével, hogy örök életünk lehessen. Szóval nem, úgy mondja 1 Péter 1.19 a B rész, hogy hanem Krisztus vérével lettünk elpecsételve, amely mindennél értékesebb. Ez a vér olyan, mint a hibátlan áldozati bárány vére, látjátok? Tehát összefüggenek ezek a jelképek Krisztusra, előre mutat Krisztusra. Tudjátok, ez megdöbbentő, mert itt 1000 évek távlatából beszélünk, tehát a messiás előre megmutatta, hogy hogyan fog. Tehát ez mind Jézusra mutat rá, a páska bárányot, többé. Ezeket mind beteljesültek Krisztusban. Ez fantasztikus. Krisztusnak a szimbolikus ábrázolásait között említhetjük még a Mózes második könyvében a sziklából való vízfakasztásnak a történetét is, amit itt láttok a 2 Mózes 17.6-ban leírva, hogy én majd ott fogok állni előtted a sziklán, a Hóreb-hegyen, üss rá a botoddal arra a sziklára, és akkor víz fakad belőle, hogy ihasson az egész nép. Ebből egy egész prédikációt lehetne csinálni, amit most nem fogok. De van egy másik rész, ez itt oké, hogy ráütött a botoddal arra a sziklára, ez itt a büntetést jelentette, de van egy másik rész, ami miatt Mózes nem mehetett be az ígéret földjére. Emlékeztek, amikor Isten nem azt mondta, hogy üssön rá, mint ennél a résznél, hanem azt mondta, hogy szólj a kősziklához. Mert a kegyelmét szerette volna Isten megmutatni. Szóval mindegy, ebből most nem fog prédikációt fogasztani, mert most nem erről beszélünk. Tehát Mózes Izrael vezetőinek a szeme látára ugye így is tett, valóban víz fakadt a kősziklából, és hogy ez hogyan jelképezi az Urat így alapból. Hát ahogy a Mózes rácsapott a kősziklára, hogy éltető víz fakadjon belőle éppen szomjan halni akaró népnek, és az emberek a szomjukat ugye eloltassák, úgy mér csapást Isten is üdvösségünk kősziklára, amikor a keresztfára saját maga elment, hogy azután számunkra elő legyen az élő víznek a forrása, hogy víz fakadhasson a sziklából, és itt látjátok a János Evangélium 4.10, ahol azt mondja, hogy Jézus így válaszolt, hogyha az asszonynak a kútnál, hogyha ismernéd az Isten ajándékát, akkor tudnád, hogy ki az, aki vizet kért tőled, és akkor te kértél volna vizet tőle, ő pedig friss forrásvizet adott volna neked. Tehát itt az élő víz az Úr Jézus Krisztusra mutat, a kőszikla, és egyébként Jézus Krisztusnak a szimbóluma. Aztán a pusztában hulló, tehát a pusztában lehulló mennyei manna is szintén egy előképe Jézus Krisztusnak a második Mózes könyvében. Krisztus ugye az élet kenyere, tehát mindannyian tudjátok, akit Istentől kaptunk, hogy életünk legyen, és akkor ezt mondja a János Evangélium 6.48.50, hogy én vagyok az élet kenyere, aki életet ad. Őseitek a mannát ették a pusztában, és meghaltak, de most itt van az a kenyér, amely a mennyből szállt le,
aki ebből eszik, az soha nem hal meg. Ámen. Tehát ez is az a kenyér, tehát, hogy ő az életkenyere, hogy Jézus az életkenyere. Látjátok, tele van olyan szimbólumokkal az összes, tehát a Tóra is, de egyébként az összes ószövetségi könyv, főként a profétikus könyvek, amik Krisztusra mutatnak előre, és amik 100%-osan beteljesedtek. Van olyan profétikus könyv, ezt majd később fogjuk venni, ahol előre elmondták azt, mint például a Zsoltárok könyvében, de előre elmondták, hogy fog meghalni a messiás, hogyan, hogy hol, az is, hogy a júdai Betlehemben, azt is, minden, hogy mi fog vele történni. Fantasztikus Isten igéje. Nézzük meg a gyakorlati alkalmazását, ugye, mert minden könyvnek van gyakorlati alkalmazása. A Mózes törvénye alapvetően egy részben azért adatott az embernek, vagy az embereknek, hogy rájöjjenek arra, hogy képtelenek betartani. Ugye erről az előbb már kicsit így megemlítettük. Ugye a törvénynek a betartása révén egyszerűen nem lehet Istennek a tetszését elnyerni. Mondja az ige is, hogy a törvény annyit tud tenni, hogy rájött az ember, hogy képtelen Istennel együtt élni, és azért mondja, hogy Krisztusra vezérlő mester az Istennek a törvénye, mert képtelen az egyszerűen nem lehetséges, ez lehetetlen, nonsens az egész, hogy valaki azt mondja. És ugye, ha csak egyet megront valaki a legkisebbből, ha csak mondjuk valaki nem öl, nem az összes többit megtartja, de mondjuk mit tudom én, hazudik egyszer, akkor már kész, az egész dőlt és kárhozat. Értedek? Tehát nagyon kemény ez. A Galata 2.16 azt mondja a Károly folytásban, hogy ezért mi is Krisztus Jézusban hittünk, hogy megigazuljunk a Krisztusban való hit, és nem a törvény cselekvése által, mert a törvény cselekvése által nem igazul meg egy ember sem. Tehát nincs olyan, aki meg tudna igazulni törvényből. Nem lehet, lehetetlen. Tehát az izraeliták iránt tanított isteni gondviselés a szolgaságból történő szabadulásoktól kezdve a pusztában hulló manáig és a fűrjekig, vagy tehát lehetne ezt végig sorolni, nyilvánvaló bizonyítéka annak, hogy az Úr kegyelmesen gondot viselt népéről, és ugye Isten megígérte, hogy minden szükségünket betölti, sőt én azt mondom nektek, ez már múlt időben, hogy már be is töltöttek Krisztusban, hiszen már meg lettünk ajándékozva mindennel, ami az életre és a kegyességre való, de idején a videóban, ugye ezek a videónak a diái, hogy mondtam is nektek, a Filippi 4.19-et írtam ki, az van, hogy Isten pedig be fogja tölteni minden szükségüketeket, dicsőséges gazdagsága szerint, akik a Krisztus Jézusban éltek. Úgyhogy ámen, tehát azt mondom, hogy a Exodus is csodálatos könyv ilyen módon, és szeretném most kérdezni tőletek, drága tesók, hogy van-e esetleg valamilyen hozzászólásodok az Exodushoz, vagy valami, ami kérdésként merült volna fel bennetek, és akkor az utolsó a mai napon ugye a Levitikusszal fogunk majd tovább menni, és avval fogjuk a mai napot befejezni. Van-e esetleg valakinek kérdése?